Kaptam egy titkos csomagot. Ma. Ez nem tudom, hogy micsoda. Ja, Kressz, miért ez ennyire érdekel titeket? Na, ugye a minimális 85%-ból... Doppergést. 84%-os lett. Szóval, ja, beszoptam, mint az állat. Egy kurva ponton múlt az egész. Szóval, ja, megyek majd vissza. Köszi, történet vége. Dagadt kínai. Ezt nem tudom, szerintem egyébként most egész fain vagyok, nem? Ez mi a faszom? Azt mondták, hogy ezt ki kéne bontanom, de csak streambe, és siessek vele, mert megrohad. Kiszárított bogarak. Nem, annyit tudok, hogy ennek már egy hete itt kellett volna lennie, és nem tudom, hogy ez mi a faszom, szóval megnézzük. Sejtem valószínűleg, hogy kiküldte. Mondjuk én majd megvádoltam azzal, hogy ő volt, de azt mondták, hogy nem, de szerintem ő volt. Na jól van. Bontsd már ki, jól van már. Levél bomba, amúgy hülye félek. Ja, várj, más király. Figyelj. Lehet nekem innentől ilyen PO boxokat küldeni, vagy mizu? Ez nem tudom mi. Ez semmi? Ezt szerinted ki kell bontanom? Vagy ez csak egy papír? Elküldte neked a kakáját valaki? De nem, ez le van ragasztva, hülye. Az RTL küldte? Beperel? A streamben nézzem. Ez mi a fa... Streambe? Egyelőre annyit szúrtam ki, hogy Made in China. Ez mi a geci? Hello, küldök neked egy ilyen csodát. Remélem tetszeni fog. Majd viheted gymbe, ha bírni fogod ezt a kínossági faktort. Ahogy meg köszi innen is Zervának a helpet. Köszi szépen a contented és hogy vagy nekünk, imádlak, szerelmem, nagyon szeretlek. Szerinted ez ki lehetett? Amúgy csak egy kérdés, tehát hogy így... Utóirat. Remélem anyám nem látja meg ezt a levelet, mert azt fogja hinni, hogy bolond vagyok, és beleszerettem valami 40 éves goblinba. Zárójelbe, belekakiltam a csomagba. Ilyen létezik. De várj, ez valami vastagabb lap, ebben nincsen több semmi. Ó, Istenem, de ez mi? Valami csörög. Azt nem tudom viszont, hogy mi. Jó, nézzük meg először, hogy mi csörög. Aprók. Ott készült, ahol te? Szép. Van még egy papír. De én QR kódokat kaptam, mi a fasz? Az a QR kód az... Azt valaki leolvassa? Business Kartast Twitch Gmail bumburnyák.hu névjegy lap. Gondolom ez a bumburnyák.hu-ra vezet, ami amúgy ide vezet. De miért kaptam aprót? Most ezután nem kell adóznom? 140 forint. 100 forint IRL donate. Ez olyan feeling, mint amikor elmentem a boltba, anyám azt mondta, hogy menjek el bevásárolni, és nem adtam neki vissza az aprót, és így eltettem magamnak joink. Na jó, és ez mi a faszom? Jó kezdés. Hülye ebből, ha a poloskák jönnek ki, én esküszöm felgyújtom a lakást. Egyéb tippek? Ezt nem hiszem el. Ez mi a fasz? Bumburnyák.hu-s kulacs. Azt hiszem. Hát ez kurva nagy. Ezt nevezem. És ebben finomabb egyébként bármi, amit beleteszek? Gamerline vizeletek meg hasonlók? Helyettem csinálják a mercseket egyébként, tehát ez zseni. Nézzek bele. Mibe? Szopac. Szopac, hogy van benne egy erteg. Az nem jó. Az nagyon nem lenne jó, belebasztál volna egy erteget. Telód már pingelte? Aha. Oké. Azt a kurva, köszi szépen. Ez mi a fasz? Ezt most muszáj leolvasnom egyébként, várjál. Kartasz, a stream király. Szóval kaptam én bumburnyákos kulacsot. Remélem nincsen belerejtve valami fajta erteg. Azból következő már biztos, hogy lesz egy erteg. Ami ne adjatok ötletet a másiknak, mert az amúgy nagyon para. Csak nem csinálna senki ilyet. Hát ne szopas már. Na jó. Nagyon szépen köszönöm. Olevó, puszillak. Úgy, mint ezt a kulacsot. Hát, de ez a kulacs nem te vagy, szóval. Szeretnél a kulacs lenni, mi? Hülye, ebbe töltök is vizet, vágod? G2-án vásárolnék. Most ott az így áparasztokat, azt ebben kell elintézni? Nem baj, megvan. Az a lényeg. Vaj, az még szerencsétlen. Hát, ha ebben finomabb a víz alapvetően. Kifolyik? Ja, bazd meg, aki van nyitva, akkor persze kifolyik, te hülye. Ja, egyébként egész korrekt. Jó. Tészteszt. Ja, amúgy darabosan jön ki a víz belőle. Hát ez szenzációs egyébként, nagyon köszi, azt hiszem. Bumburnyák.hu a legjobb link a világon. Köszi szépen. Freestyle a vége, figyelj!
Vagyis még van több jó link a világon, de jelenleg ez köz. G2A SteelSeries köz.